Mit esznek itt a kislányok, kérem szépen? Mi finomat esztek? Ha, paradicsom, szalonna, ez igen. Igazi magyar csajszik vagytok? És mi lesz ma a menü? Mit főztek ma, Nonó? Lalus? Mi lesz ma a kaja? Paprikás krumpli? Egy jó kis szalonnával? Aha, ott a krumpli, van hagyma, paradicsom, paprika. És ki fogja főzni a bográcsba a kaját? Nem Arni és te apa. Arni és te apa. Ki az az Arni? Jaj, az Arni, aki hozza már itt a nedűt. Jól van, legalább nem fogunk szomjazni. A honvéd bátor, senkitől se fél, egy magyar honvéd 100-zal is felér. Ne sír, ne félj, a honvéd visszatér. Azaz, jó kis magyar pálinka. Baljobb!